Come on! Hiya! Mi? Hát ez nem igaz, nem lehet kilőni a követ. Összedek. Hoppá, hoppá. 2, 1, go! Mi a picsán? Azt a rohadt. Tényleg ilyen érzés küzdeni egy ilyennel amúgy. De hát az érdemeli meg, mert spebeli a klikket, látod? Ja. De nem lehet ilyet, nem 1.12. De miért sült dobott? Mindegy. Meg az malac elteszik, nem? Az nem annyira fel. Végül is kannibál. Yes, sir. I like it cut, G. Fidget spinner. Ez nem túl jó hunterek amúgy. Nem hát, de mindegyik videóban ilyenek. Stick your tongue and say, Ja, picsa. Megvannak az Enderpearl-ök, nagyjából. Persze! 2 rakodott le! Persze. Egy csalt szerintem. De szerintem is. Dream, ő is. A Forma 1. A fordulatokról és a drámáról szól. Ő is mindig csal. Ezt konkrétan. Ez gyerek már hanyadjára hal meg. Hogy 3-szor meghal. Na, az Ender szemek. Ott is vannak. Na már megyünk a portál felé. De annyira nincs értelmük ezeknek a izéknek. Ja, a moboknak Hegyi sem. kecskéknek. Idegesítőek. Konkrétan ez. Ja. It's me. Yo, who? Mi is? Whoa, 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 whoa,